Ott van minden? Így van. A bőröd pláne? Így van. Akkor irány Zakopane. Köszöntök minden kedves nézőt és aranykövetőt. Itt vagyunk Akteleken és úton vagyunk Zakopánéba. Esszük a lángost, jó kis lángost. Reggel erre keltünk, erre a legjobb kelni a lángos illatára. Nem sokára ott vagyunk, találkozunk ott a szálláson. Oda azokra a hegyekre megyünk most éppen. Köszöntök minden kedves nézőt, megérkeztünk ide a szállásra. Itt vagyunk Zakopánétól 6 kilométerre. Hát azért meg kell hagyni, elég jó kis szállás ez. Jó kis kilátás, szép környezet, minden adott. És hát majd találkozunk nem sokára Zakopánéba. Abba a Zakopánéba, amelyik igazából Lengyelország sí fővárosának is mondható. És hát 30 000 laknak ott. És hát, ahogy meg is érkeztünk ide, elég hideg itt az időjárás, azért a magyarországi 30 fokból kilépve itt azért az ilyen 20-22 fok, egy jó kis 8 km/h szélre nem a legjobb, de lesz még rosszabb is, például a Gáspár csúcson, amit majd meg fogunk nézni, az itt a legmagasabb csúcs. Sziasztok! Itt vagyunk az út mentén. Itt vagyunk egy ilyen kis faházba. Ez górás stílusban épült, mint itt szinte minden. Zakopánéba sajnos nem tudtunk megállni, mert nagy volt a dugó, de itt pedig sajtot tudunk venni. Ilyen kis teljes bödönök, kis kutya, házak. És itt nagyon sok ilyen van, benézünk. What kind of füstölt sajt? Sziasztok, most itt vagyunk a termálfürdőnél. Ez Lengyelország legnagyobb termálfürdője, és hát 36 és 38 fok között van a víz, és hát ide fogunk most bemenni, de bentről nem nagyon lesz videó, hiszen itt nagyon érzékenyek, hogyha bent videózunk, szóval majd találkozunk, vagy este, de inkább holnap. Köszöntök minden kedves nézőt, itt vagyunk a strandolás után. Nagyon jó volt a strandolás, nagyon sok termálvízű medence volt, és ezek mellett jó melegek is voltak, kint hideg volt, szóval nagyon meg volt a balansz köztük. Hát az ára kicsit borsos volt, de hát igen, ez külföldön vagyunk, és hogyha már csinálom ezt a videót, akkor legyen keretes szerkezetű. Reggel is lángossal kezdtünk, fejezzük be a napot is lángossal, és írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek ebédre mi volt az ebéd. Szóval most elmegyünk aludni, aztán holnap folytatjuk. Jó reggelt kívánunk! Itt vagyunk a második napon, most megyünk Zakopánéba, és hát utána pedig a Gellért csúcsra, mint látjátok azért, hát én igen, Henrik nem, de ki vagyunk költözve, mert azért itt hűvösebb lesz odafent a levegő. Itt most mennyi fok van kb? 18, de este 10 volt. Azért majdnem megfagytunk, tehát azért ide nem rövid nadrág kell, még ilyenkor nyáron se.
És hát ugye itt most két hegy van körülöttünk. Az egyik oldalon a Tátra, a másik oldalon meg a Gublavka, vagy hát majd leírjuk a videóba, hogy milyen hegy. És hát reggelire ettünk jó kis helyi szalámit és jó kis helyi sajtot, amit tegnap vettünk, amik hát milyenek voltak, Harry? Hát finomak. Eléggé. Mi a vélemény, Harry? Hát benyomtam vagy 10. Mennyit? Vagy 10. Benyomtál? Aha. Szóval induljunk Zakopánéba és a hegyre. Majd ott találkozunk. Hello. Sziasztok, kedves nézők! Megérkeztünk Zakopánéba. Vagyunk az első helyi látványosságnál, fejreállított háznál. És ezt fogjuk most megnézni. Ott van még egy ilyen kis szán is. Szóval menjünk be és nézzük meg. Most a fordított ház után pedig itt vagyunk a piacon, Zakopánéban, mutatom is. Hát ez ilyen tradicionális piac, található így mindenféle kézműves dolog, sajtok, mindenféle viselet. Van itt egy ilyen híres pergékhalak-szerűség, a hortobágyi pergékhalak, és hát ez itt a belváros. Most jöttünk ki az édességboltból, amit az előbb láttatok, hát megérte, nagyon finom, nagyon változatos, és hát egy külön élményként ér fel. Ja. Na menjünk a Gáspár csúcsra, ami amúgy 2000 méter magas, és lanovkázni fogunk, ami szintén nem egy olcsó mulatság, de úgy könnyebb felmenni, és hát majd jelentkezünk a lanovkáról, meg a hegy csúcsról. Itt vagyunk a lanovkánál, most szállunk fel a lanovkára. Óriási embertömegek, de meg fogja érni. Felértünk a csúcsra. Ott egy kis tengerszem, ott lent, és hát csomó turista, és egy kis felhős hegy.
tetején, behódítottuk a csúcsot, megmásztuk. Azt mondják, hogy szabad, hát nem szabad, hanem tiszta időben el lehet látni Krakkóig. Hát én nem tudom, hogy néz ki Krakkó, de biztos látom. Szóltak minden kedves nézőt, leértünk a hegyről, és ahol parkolunk, itt található egy nagyon szép ház, ami nagyon jól reprezentálja a helybéli építkezési stílust, a gorál stílust. Itt szinte minden házat így építenek, és innen lehet ismerős mindenkinek, vagy hát nem ismerős, hanem ez a tipikus itteni északi építkezési módszer. Köszöntök minden kedves nézőt! Leértünk a hegyről, a Gáspár csúcsra, és most itt vagyunk a piacon, itt Zakopánéban, és hát sajtok, fejpántok, ilyen helyi különleges specialitások vannak itt. Mutatjuk. Köszöntök mindenkit! Itt vagyunk Zakopane belvárosába, és a sétáló utcán, és most fogunk vacsorázni. Az első fogás, amivel kezdünk, ez a forralt sör, helyi specialitás, és most megkóstoljuk. Érdekes íze van. Nagyon finom benne az összes fűszer, meg ilyen pékség íze van, ilyen perec, meg ropi, nagyon finom amúgy, nagyon finom. Nagyon finom, nagyon. Szóval ezt ajánlom mindenkinek. Köszöntök minden kedves nézőt, elérkeztünk az evéshez. Hát én áfonya szószos csirkét kértem. Hát azért meg kell hagyni, hogy nem kis adagot adtak itt, tehát hogy nem kicsi ez itt ez a rántott hús. Na, és akkor meg is kóstoljuk. Íztesz Zakopane. Kicsit arrébb tesszük. Elég jobb. Nagyon jól feldobja itt ezt a csirkét, ez a áfonyás szósz, és mellette van még ilyen rukkola, ilyen tormás, mustáros szósszal, ami nagyon jól passzol hozzá, szóval mindenki próbálja ki ezt a kaját, mert hihetetlen finom. Feri, egyszer ezt ketten is kipróbáljuk.
közönség. Na, végeztünk a vacsorával, elpusztítottuk az ételt, sör még maradt. Nagyon finom volt és nagyon hangulatos szerintem. Itt van a belvárosban, hát lengyel népzene megy, mellettünk kicsordadozik tényleg egy patak. Itt a belváros, itt a patak. Hát igazából elég hangulatos szerintem. Szóval így mindent összevetve szerintem elég jó volt itt, és mások is ajánlom. És elég egzotikus helyi különlegességeket kaptunk, szóval akárkinek ajánlom ezt a kis eldugott kis csodahelyet. Köszöntöm minden kedves nézőt, kijöttünk innen, és hát ugye ezt vettük a vásárból, mondták, hogy nincsen műanyag poharuk, elvinni a forró sört, szóval ebben most benne van minden, benne vannak ebbe a fűszerek is, és felavattuk szerencsére ezt a korsót is, szóval ez egy nagyon jó hely. Most megyünk szálló után. Zakopánéba kicsit hamarabb jött a karácsony. Fenyő, égősor. Hát ez volt a második napunk, holnap még lesz egy kis krakói kiruccanás. Most megyünk vissza a szállásra, kialusszuk magunkat, és holnap Krakóban találkozunk. Jelentkezünk. Jó éjszakát kívánok! Itt található a Mária templom a főtéren, és erről azt kell tudni, hogy két toronyja van. Az egyik az magasabb, abból minden órában kürtszó hallatszik, kisebbik az pedig arra építették, hogy harangozzanak belőle. Itt található a lengyelek pápája, a másik János Pál pápa, és vele szemben pedig a Vávelben a székesegyház. Itt pedig a Barbakán található, ami a városfal volt itt régen, és itt volt egy, hát ma is megtalálható kapu, ahol a városba lehetett bejutni. És a Vável, az pedig régen még a királyok palotájaként is szolgált, abban az időben, amikor a Jagerló ház itt fent állt, és akkor ez volt Krakó, a Lengyelország fővárosa. Azóta pedig romlásra indult itt az állapota ennek a palotának és a Vávelnek, mivel ugye Varsó lett a királyi, meg hát ugye az ország fővárosa, de azóta már újítgatják, mint ahogy látszik is itt a háttérben. Köszöntök mindenkit, még mindig itt vagyunk Krakóban, csak a
Kazimierz zsidó negyedben. Azt kell tudni, hogy itt régen együtt éltek a katolikusok és a zsidók, csak aztán a 15. század környékén egyre nagyobb lett köztük az ellenségeskedés, és beköltöztek a város ezen negyedébe. Innen 1941-ben lettek kiköltöztetve egy másik negyedbe, ugye amikor a náci Németország átköltöztette őket egy másik negyedbe, ahol gettókat alakítottak ki, majd deportálták őket, de azóta visszaköltözhettek, és most megint békességben élnek itt a katolikusokkal együtt. Köszönjük, hogy megnézted ezt a Slamasztika Folkast videót. Ha tetszett a videó, lájkold és iratkozz fel, és nyomd be a csengőt, hogy ne maradj le a legújabb videókról.